Sziasztok, én Kata vagyok, és üdvözlök mindenkit a csatornámon. A mai videóban egy paletta bemutatós videóval jöttem nektek. Ha ez érdekel benneteket, akkor tartsatok velem. Ő lenne az a paletta, amit szeretnék bemutatni. Az előző videóban a Colourpopos rendeléseimről tartottam egy kis beszámolót, és abban jelent meg ez a paletta. Ez a legutóbbi rendelésem egyik terméke, ez a kis paletta. Ez a Colourpop márka, és a Disneyvel közös együttműködéséből jött létre a Frozen 2, vagyis a jégvarázs. Ehhez a meséhez adtak ki egy kollekciót, és annak a kollekciónak ez az egyik darabja, ez a kis paletta, ez az Anna paletta. Így néznek ki. Ez a külső karton csomagolása. Nagyon-nagyon szép. Ez az eleje. És hogyha kivesszük a palettát, akkor az így néznek ki. Ő itt Anna, az egyik mesehősünk. Igen, nagyon-nagyon cuki kis mese egyébként. Mind a két részét láttam, és igen, ez a második résznek a kiadása. Szóval ott van rajta a Frozen 2, Disney és Colourpop, és nagyon-nagyon-nagyon szép a csomagolása. Ilyen a hátulja a palettának. Ez egy nagyon kis picike paletta, ebbe csak 9 darab szín található, ahogy azt láttátok is. Ez egy cruelty free paletta, vagyis állatkísérletmentes, és azt mondja, hogy 8x0,90 g préselt szemhéjpúder tartalmaz, és 1x0,90 g préselt glittert, vagyis egy belőle az préselt glitter. Ha kinyitjuk, akkor van benne ugyanúgy egy kis védőfólia. Tartalmaz egy tükröt is. Ide teszem. Így néznek ki a paletta. A színek benne. Szerintem gyönyörűséges színeket tartalmaz. Ez inkább ez a lilás, bordós, barnás árnyalatok, és van benne 2 darab aranyszín, ez itt a sarokban, ez egy fényes arany, valamint a préselt glitter is egy aranyszín glitter. Összesen 9 darab szín, az első szín az egy ilyen fényes, dúkrómas highlighter szín, a második szín az egy nagyon szép ilyen karamellbarna, a harmadik az a fényes aranyszínünk, a negyedik egy fényes lila, az ötödik az a préselt glitter, a hatodik az egy matt lila, bordós mély lila szín. A hetedik színünk az egy ilyen bordós szín, matt színben arany csillámok. A nyolcadik színünk az egy ilyen téglaszín, ez egy matt téglaszín, és a kilencedik színünk pedig az egy matt, sötétebb barna. Szerintem nagyon-nagyon jó kis sminkeket lehet lesz elkészíteni ezzel a palettával. A következő lépésben leszvacsolom nektek az összes színt, és utána pedig készítek vele egy sminket, hogy lássuk, hogyan is működnek a színek felvitel közben a szemhéjra, utána pedig jövök vissza egy kis összegzéssel. Az első sorral fogom kezdeni, és haladok szépen lefele.
Na, ez lenne az első három szín. Igen, az első, azt nem tudom, hogy átadja-e a kamera, de a legelső fényes highlighter színnek van egy ilyen rózsgoldos alapja, és nagyon-nagyon szépen fénylik a fényben, nagyon szépen visszaadja ezt a rózsgoldos fényt. A második az egy ilyen karamellbarna, a harmadik pedig egy vörösesebb arany, aranyszín, de van egy ilyen vörös alap neki. Nagyon-nagyon szép színek. A második sort fogom most felvinni. Nagyon szép ez a szín. És ebben is van egy nagyon pici, ilyen vöröses, vagy ilyen narancsos alap. Következő három szín, ez a fényes lila szín, és ha megnézitek, ebben is van egy ilyen enyhe narancsos alap. A glitter, az nagyon szép, gyönyörűen csillog, gyönyörűen feltapad a bőrre, és az ujjamon is alig maradt pár darab belőle. Nagyon szépen fel lehet építgetni. A harmadik szín, az pedig egy matt lila, egy mély lila szín, és nagyon szépen pigmentáltak, így swatch alapján. Haladunk tovább a harmadik sorral. És itt lenne a harmadik sor. Szóval ez egy ilyen májvás színben, ilyen arany csillámok. A második az egy ilyen téglaszín inkább, és a harmadik pedig egy sötét barna. Az utolsó kettő az teljesen matt. És ez a sötét barna, ez eléggé porzik. Mindegyik porzik, mindegyik szín porzik valamennyire. De ez a sötét van, ez az utolsó szín, az eléggé porzott most, hogy így swatcholtam. Úgyhogy meglátjuk, hogy mit tudok belőle alkotni. Jó, és akkor nézzük, hogy milyen sminket fogok vele készíteni most elsőnek. Szemhéjbázisnak a szokásos Maybelline Color Tattoo-ját fogom használni. Felvittem a szemhéjbázist, és első színnek ezt a középső karamellás színt fogom felvinni, és ezt egy ilyen satírozó puffy ecsettel. Ide le kell ütögetni az ecsetet, mert ahogy swatcholtam most a palettát, eléggé felporolódtak a színek, és ezt fogom egy ilyen satír színnek ide felvinni, és rögtön ott van a szín, rögtön látni. Fel szeretem építgetni a színt, szóval egy minimális színnel kezdek, vagy egy minimális adaggal kezdek, és akkor utána szépen felépítgetem. Én így szeretem csinálni, de nagyon-nagyon pigmentált egyébként, ha látjátok, rögtön ott van. Szépen ide feldolgoztam a mélyítő vonal felé. Nagyon szépen pigmentált ez a szín, és nagyon szépen elsatírozható, könnyű bele dolgozni. Veszek egy másik, egy pici
kisebb satírozó fejű ecsetet, és ezzel a téglaszínnel fogok tovább menni. Nagyon borul most a palettám. Jó, és ezt már a mélyítő vonalba fogom eldolgozni. A mélyítő vonalba vittem fel ezt a színt, valamint ide a külső V-be, és szépen itt a külső saroknál egy kicsit elsatíroztam kifele a szemöldököm fele, hogy felvittem ezt a második színt, nagyon-nagyon szépen összesatírozható volt a másik színnel, és egy picit visszamegyek az előző ecsettel, és elsatírozom. Egy nagyon picit visszaviszem a másik, az első szint. A harmadik színnek pedig ezt a nagyon sötét barna színt szeretném felvinni, és ezt fogom a külső V-be precízebben felvinni, valamint a szempillantőhöz. Kicsit potyog ez a szín, látom. Ezzel egy picit még mélyítek a külső V-n. Szóval ezt csak ide a külső V-be vittem fel a szemhéjamra, a mozgó szemhéjamra, és az előző ecsettel azzal szépen egy picit összedolgozom a másik színnel. És visszaépítgetem ezt a sötét színt egy picit, így valahogy. Felvittem ezt a három színt, nagyon pigmentáltak a színek, és a sötét barna az egy kicsit le is potyogott most nekem. Besötétítettem a külső sarkukat szépen, és ide a maradék részre pedig egy kis highlighter színt akarok felvinni, méghozzá ezt a szép highlighter színt akarom használni, de előtte még itt erre a részre viszek fel egy kis szemhéj alapot, hogy letisztítsam azt a területet. Ezt csak azért csináltam, hogy minél jobban átjöjjön ez a fényes szín, és akkor veszek egy lapos ecsetet, felveszem ezt a színt, szépen felapplikálom ide ezt a színt, feltapogatom, de gyönyörű színe van, nagyon szép szín, kicsit rózsaszínes, és itt a sötéttel összedolgozom szépen. Teljesen behoztam ezt a színt ide a belső szemzugba, és nagyon-nagyon szép, ilyen rózsgoldos, rózsaszínes alapszíne van, és nagyon szép, fehér alappal. Szerintem nagyon-nagyon szépen feldobja ez a highlighter szín ezt az egyszerű kis minket.
nagyon jól passzol ezekhez a színekhez. Jó, és akkor most befejezem az alsó szemhéjat is. Ugyanezeket a színeket fogom felvinni, és így jövök vissza. Befejeztem az alsó szemhéjat is, így teljesen készen lettem a szemsminkkel, már csak egy kis szempilláspirál, megigazítom a sminkemet és jövök vissza. Szóval befejeztem a sminkemet, a teljes sminkem készen lett, és jövök is az összefoglalóval. Egy 9 penes kis paletta a Colourpop Cosmetics-től. Ez a Jégvarázs 2 Disney mesének az együttműködésével jött létre. Ez az Anna paletta, ez az egyik mesehős a meséből, és tartalmaz egy tükröt is, valamint 9 gyönyörű színt a paletta, leginkább bordós, lilás és arany színeket. Nagyon szép kis paletta, és nagyon pigmentáltak a színekben. Nagyon szépen felvihetők, rögtön ott van a szín, látható a szín, szépen eldolgozható és összedolgozhatóak a színek. Nagyon szépen pigmentáltak. Ez egy nagyon-nagyon jó kis paletta, és nagyon-nagyon csinos a csomagolásra. Nekem nagyon-nagyon tetszik. Szóval a Colourpop az egy amerikai márka, úgyhogy Amerikából kell megrendelni a saját honlapjukról. Igen, azt hiszem, hogy $60 rendelés esetén ingyenes a szállítás, de pluszba erre még jönnek ugyebár a tax, vám, meg egyéb költségek, de érdemes akkor már úgy rendelni, hogy egy nagyobb összegért, és akkor már legalább a szállítás az ingyenes lesz, a postaköltség. Egyébként kint Amerikában ez egy drogériás márka, de nagyon-nagyon jó minőség, ott kint olcsón beszerezhető, így külföldre rendelve azért egy kicsit drágább, de nagyon-nagyon jó minőség, én nagyon szeretem ezt a márkát, és több palettám is van már tőlük, és tényleg nagyon-nagyon jó kis minőségű paletták, úgyhogy én teljesen meg vagyok vele elégedve. Nagyon-nagyon kis igényes a csomagolás ennek a kis palettának, tényleg nagyon-nagyon odafigyeltek rá, nagyon szépen kidolgozták, és még tükröt is tettek bele, egyébként nem jellemző. Általában nem tesznek tükröt a palettákba, nincs bennük tükör, inkább hogyha valamilyen külön kollekcióval jönnek ki, vagy valamilyen együttműködéssel, akkor ahhoz szoktak inkább tenni tükröt. Úgy vettem észre, de így magában, az alappalettákban nem szokott tükör lenni, én úgy tudom. 9 színt tartalmaz, ugyebár ebből 3 ilyen barnásabb szín, 3 pedig ilyen lilás májvásabb szín, 2 aranyszín, 2 ez a fényes arany, valamint a préselt glitter, valamint ez egy nagyon szép highlighter szín, amilyen rózsaszínes, rose-goldos reflektet ad a szemhéjon, fehér alappal, úgyhogy nagyon-nagyon szép kis paletta, nagyon szép sminkeket lehet lesz vele készíteni, és nem csak egyet, hanem többet is, szóval szépen ki lehet használni ezt a palettát. Egy egyszerűbb sminket is el lehet készíteni vele, de egy szép alkalmi sminkre is ugyanúgy alkalmas, úgyhogy nagyon-nagyon jó kis paletta, nekem nagyon-nagyon tetszik. Ez lett volna mára ez a kis videó, remélem, hogy tetszett nektek. Ide beteszem nektek a palettás videómat, a smink szelektálós harmadik részét, abba a palettáimat mutogatom meg. Nézzetek szét, nézzétek meg, hogyha esetleg láttok olyan palettát,
amiről szeretnétek videót, akkor jelezzétek nekem kommentben, és akkor elkészítem arról a palettáról is az ilyen típusú videót. Vagy ha esetleg szeretnétek egy paletta három sminket, egy olyan palettáról, amit még nem láttatok a videóim között, de megvan a kollekciómban, akkor azt is jelezzétek, és arról is szívesen csinálok nektek videót. Ennyi lett volna mára ez a kis videó, remélem, hogy tetszett nektek. Ha igen, akkor kérlek szépen lájkoljátok a videót, és iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk a következő videóban is. Sziasztok! Ja, kis manó, vagy kukucskázonyának, igen.